kurva életbe! Basszátok meg, elbasztátok! Basz meg! Az igen! Egyél kis buzik, basz meg! Meg kellett volna kurni! Egyél kis buzik! YouTube gyanús? YouTube gyanús, bazd meg! Szerintem ez YouTube gyanús, bazd meg! Hallod, én ezt most felkúrom a YouTube-ra! Isten bizony! Erre föltenni sajnos. Széta, nem igazi buzi vagy, az biztos! Kapubuzi vagy, bazeg! Régen adjuk hátulról, mert kell. Ez a kapubuzi tök hulla. Be akartunk vinni a bokorba, te! Fogjalak mindenki, mindenki. Messze neked fülöpszállás! Ez meg veszi mindig.